több olyan élményem volt Izraelben, meg itt Magyarországon is, hogy olyan zsidó fiatalokkal találtam szembe magam, akik bár zsidó származásúak, de az égvilágon semmi kötődésük nincsen se a zsidósághoz, se Izraelhez, se a zsidó közösséghez, sem spirituálisan, sem intellektuálisan, sehogyan nem kapcsolódnak a zsidósághoz. Pár évvel ezelőtt elindult az Izraeli Kulturális Intézet azzal a céllal, hogy ezeket a fiatalokat, most ez volt az egyik célja, hogy ezeket a fiatalokat Izraelen keresztül közelebb vigye a zsidósághoz. És mivel én addigra már több projektben részt vettem, aminek hasonló célja volt, ezért valami eszén logikus lépés volt, hogy én itt fogok elkezdeni dolgozni. Az én programjaim főleg arra koncentrálnak, hogy hogyan is legyen valaki a zsidó közösségben aktív, mit jelent aktívnak lenni egy közösségben. Én azt gondolom, hogy akkor személy szerint akkor élek egy teljes zsidó életet, hogyha a zsidóságnak a lehető legtöbb aspektusával valamilyen szinten kapcsolatba kerülök. Bár nem élek egy alapvetően vallásos életet, nem vagyok mondjuk szombattartó, de soha nem mondanám azt, hogy én egy szekuláris zsidó vagyok. Igenis nagyon fontos számomra a spiritualitás, nagyon fontos számomra elmenni egy zsinagógába, fontos a közösségi élmény egy zsinagógába, és az ehhez kapcsolódó hagyományok megfelelő megtartása. Nyilván nem ortodox vagy ultraortodox hagyományok megtartására kell gondolni, de fontos, hogy egy Pészachot a családdal ünnepeljünk, meg egy szédert, hogy átívjam a barátaimat egy Rosh Hashanai vacsorára, hogy néha közösen elmenjünk egy Kabbalah Csabbatra a zsinagógába, ezek mind fontosak, de ez csak az egyik aspektusa tényleg. Tehát ugyanúgy fontos számomra azt, hogy mit jelent például az, hogy zsidó irodalom 2013-ban, mik azok a könyvek, amiket olvasok, hogyha ez Nicole Krauss, vagy Jonathan Safran Foer, vagy Konrád György, vagy sorolhatnám, szintén a zsidóságom részét képezik. A munkám során nagyon sok zsidó fiatallal találkozom, akiknek az elsőleges kapcsolódási pontja a zsidóságukhoz a holokauszt. A holokauszt az egyedül, amiről igazán hallottak gyerekként, vagy fiatal felnőttként, és mint ilyen ez a legkönnyebb kapcsolódniuk. Ez valamilyen szinten nem is igaz, mert emlékszem, hogy egészen kisgyerekként hallottam a nagynénémtől és a nagybátyáimtól, hogy mi volt a haláltáborokban, mi volt a gettóban, mi volt Auschwitzban, láttam a nagynéném karján a számot, és megkérdeztem, hogy mi ez, és egészen kicsi voltam, szerintem ilyen 4-5 éves koromban én erről már tettem fel kérdéseket, hogy mi is történt, ami hát, ha belegondolunk, elképesztően kicsi voltam. De azt gondolom, hogy ez egy olyan dolog, amire nem lehet egészséges identitást építeni. Nyilvánvalóan nem arra gondolok, hogy a holokausztnak nem kell, hogy a részt legyen a közös emlékezetünknek, és hogy nem kell róla megemlékeznünk zsidóként, de csak erre építkezni nem hiszem, hogy egészséges, és nem hiszem, hogy egy jó irány lenne. És én nagyon sokat látok a mostani zsidó közösségben, a szüleim generációjában embereket, akik szintén igazából egynapos zsidók, és amikor Amerikában azt mondják, hogy valaki egynapos zsidó, akkor általában arra gondolnak, hogy csak Jom Kipurkor mennek zsinagógába, és ez a zsidó életük. Magyarországon az egynapos zsidó, aki kimegy az élet menetére, majd él tovább az életét. Nagyon sok ilyet látok, akinek ez az egyedüli kapcsolata a zsidósággal, a holokauszt és antiszemitizmus. Ez nyilván teljesen érthető, és nem ítélkezni akarok, csak azt akarom mondani ezzel, hogy számomra ennél mindenképpen többről van szó. Nagyon sokféleképpen értelmezhetjük tényleg azt, hogy mit jelent ma a zsidónak lenni, és például az én szívemhez nagyon közel áll az, amikor arról beszélünk, hogy a zsidóság egy nép. Amikor a munkám során, vagy a magánéletemben találkozom egy zsidóval Argentínából, vagy Ausztráliából, vagy bárhonnan a világból, érzek valamiféle kapcsolatot, és nagyon sok olyan élményem volt, fiatal felnőttként is, de már tínédzserként is, hogy külföldön jártam, és bevetődtem egy zsidó közösségbe, és ott abszolút úgy fogadtak, mint egy családtagot. És ez is hozzájárul ahhoz, hogy a zsidóságot nem tudom csak egy vallásnak látni, vagy csak egy kultúrának, mert egészen a hétköznapokban is érzem, hogy van valami kötelék és kapocs közöttünk ezen felül. Nyilván jogosan felmerül a kérdés, hogyha valaki főállásban a zsidó közösséggel foglalkozik, akkor amikor a szabadidejében önkénteskedik, akkor az idejét mire használja. És az a döntésem, hogy én ezt a viszonylag kevés szabadidőmet a haverban szeretném hasznosítani, ez egy nagyon-nagyon tudatos döntés volt. Egyrészt a havernak van egy nagyon letisztázott és nagyon egyértelmű értékrendszere,
amivel én mélységesen egyetértek, ez pedig alapvetően sokszínűség, az emberi jogok tisztelete, a befogadás és egyfajta nyitottság. Amit a foglalkozás során megpróbálunk elérni, az egyfajta váltás, egy gondolkozásmódváltás, vagy egyfajta új gondolkodási minta bevitele, ahogy ezt gyakran mondjuk a kritikus gondolkozásmód megismertetése, ami egyébként a legtöbb iskolában nagyon-nagyon hiányzik. És pont ez a legizgalmasabb számomra, hogy a zsidóságról beszélünk, és úgy általában a toleranciáról beszélünk, de egy olyan fennhanggal, hogy ez nem csak minket érint ez a probléma. Nagyon vegyes tapasztalataink vannak, de azt kell, hogy mondjam, hogy a legtöbb óra után kifejezetten euforikus hangulatban távozunk. És igazából ez valami nem válasz arra is, amikor kérdezted, hogy miért is vagyok haverönkéntes. Ennek van egy nagyon-nagyon önző része is. Egyrészt az, hogy én úgy fekszem le minden este, hogy azt gondolom, hogy valamit legalább tettem az antiszemitizmus ellen, hogy ezzel nem fogom megváltoztatni a teljes magyar társadalmat, lehet, hogy nem. Lehet, hogy egy hónapban csak 8-10 emberhez jutok el, vagy 3-4-hez, de valamit tettem, és az valószínűleg jó irányba mozdította egy pár embert. Egyfelől, másfelől pedig igen, egy sikeres haver foglalkozás szerintem egy oktatónak egy euforikus élmény. Tehát amikor másfél órát átbeszélgetsz nem zsidó fiatalokkal a zsidó identitásról, és kérdeznek, és hozzászólnak, és véleményük van, és pörög a beszélgetés, és tényleg látod, hogy valami elindul, az abszolút euforikus élményt okoz.